Sziasztok! Ma egy kis elektronikai javítást hoztam nektek. Van egy Baseus autós telefonos tartóm, amely tud vezeték nélkül tölteni, és elektromosan fog rá a telefonra, valamint érintésre el is engedi. Ez egy nagyon hasznos eszköz, de a microUSB ajzata 2 év után megadta magát, pedig direkt figyeltem rá, hogy a kábelt ne sokat húzogassam ki. Szerintem ez nem is egy jó konstrukció, hogy a kábel teljes súlya a microUSB csatlakozót terheli, és meg is lett az eredménye. A szétszedés a hátlapon lévő egy csavar eltávolításával indul, majd körben szét kell feszegetni a házat, mert a beakadó körmök fogják elég masszívan. Alul pedig ott is van a microUSB ajzat, ami a hibás kontakt révén hol működteti az eszközt, hol nem. Ezt fogjuk ma kicserélni. Első lépésben leforrasztottam a vezeték nélküli töltő 2 csatlakozóját felül, valamint alulot összehúzó motor tápvezetékeit. Illetve oldalt a kioldó gomb csavarját kell még eltávolítani, hogy kézbe kapjuk a lapot, mert ezt jobb nem helyben javítani. Miután a lap kézben van, friss forraszanyagot viszek fel az eltávolítandó kötésekre, ezáltal megtöri a régi forrasztás oxidrétegét és könnyebb lesz onszívóval az összes forraszanyag eltávolítása. Közben a forrasztónnal fluxot, vagyis folyasztószert viszek fel a felületre, a forraszanyag felvitelét, majd eltávolítását elsegítendő. Forró levegős forrasztóval melegítem a csatlakozót mindkét oldalról, mivel a fém jól elvezeti a hőt a forrasztási pontokra. A forró levegőt folyamatosan mozgatom, hogy ne egy helyen melegítsek és terheljem túl valamelyik alkatrészt. Miután a hibás alkatrész kiszabadult, újabb flux és az onszívó szalag segítségével eltávolítom a maradék forraszanyagot, mert addig nem tudjuk az új alkatrészt beültetni, amíg nem szabadok a furatok. Végül be lehet próbálni az új alkatrészt. Egész hasonló, de egy hiba van rajta. A külső lábak szélesebbek, mint a belsők, és nem illeszkednek a furakba. Ezen Dremel csiszoló koronggal segítettem kamerán kívül, később majd felfedezhető lesz a kicsi sarkosra köszörült láb. Miután az illeszkedés elfogadható, a rögzítő lábakat forrasztom be elsőnek, hogy meglegyen a tortás. A lábak szélessége sem tökéletes, ezért túloldalon csavarhúzóval nyomom le őket, hogy pozícióba kerüljenek.
Végül minimális forraszanyag segítségével a belső vezetékek is leforrasztásra kerülnek. Itt ügyelni kell, hogy ne sok forraszanyag kerüljön be, mert akkor a lábak között is átfolyhat, rövidzárat okozva. Most már visszakerülhet a lap a helyére, és a vezetékek forrasztása is helyreállítható. A lapot 4 csavar is rögzíti, itt fontos, hogy a csavarokat a műanyagban először visszafele forgatom, amíg nem kattan a menet, majd utána tekerem be, elkerülendő a félrevágott új meneteket. Még nyitott állapotban egy kis tesztet rögtönzök. A nyitás és zárás szépen működik, a vezeték nélküli töltés is, tehát a javítás sikeresnek mondható. Az összeszerelés előtt a műanyag csigahajtást szilikonzsírral, a fémfogas kerekeket pedig grafitos zsírral kenem meg a hosszabb élettartam érdekében. Végül összeállt a telefonos tartó, egy pár száz forintos alkatrész cseréjével megmentettük a körülbelül 15 000 forintos eszközt a szemétbe kerüléstől, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet.